Hátrafele léptem. Akkor pár szót én is szólok. Én ezt nem szeretném. De köszönöm. Sziasztok, üdvözlök minden megjelent érdeklődőt. Én Kis Magdi vagyok, én itt dolgozom a Sanofiba, és így nézek ki. És azért hoztuk létre ezt a mai napot, hogy mi Sanofi dolgozók segítsünk a Veresegyház és környéki lakosoknak, akik esetleg mentális témában szeretnének előadást hallgatni, szülői stressz kezelés témában. Úgyhogy ezt a mai napot, ezt a Suli Nyugival közösen alkottuk meg. Hogyha nyitott szemmel jártok, ott mögöttetek van néhány ilyen szülői sikersztori felsorolva, amit a mi dolgozóink írtak. Úgyhogy ha több előadás idejéig itt maradtok, akkor a szünetekben akár végig is lehet olvasni, hogy ki mire büszke, mint szülő. És akkor a mai nap az úgy néz ki, hogy 4 darab előadás lesz, 2 délután, 2 délelőtt. Mind a 4-re lehet maradni, bármelyik téma, ami érdekel, azon vegyetek részt. És akkor még egyszer köszönöm, hogy megjelentetek. A felvétel készül az előadásról, úgyhogy majd vissza is lehet nézni, valószínűleg Facebookon. És pár fotót is fogok csinálni, de majd valószínűleg úgy, hogy mögületek, hogy nektek az arcotok ne legyen benne, hanem majd csak az előadóé. Kösz szépen! Úgyhogy jó előadást! Na és akkor én is nagyon sok szeretettel köszöntök mindenkit, azokat is, akik most itt személyesen itt vannak, illetve azokat is, akik majd videón nézik vissza az előadást. Én Juhos Dóra vagyok, pszichológus és suli nyugi gyerektréner. Az előadásomat tegező módban írtam, remélem, hogy ez így rendben lesz mindenkinek. Egy nagyon picit mesélek rólam, az alapítványunkról, a Suli Nyugiról, és aztán belevágunk a mai napnak a témájába, ami nyugi tippek otthonra, azaz hogyan segíthetjük szülőként gyerekünket a stresszkezelésben. 3 évet dolgoztam iskolapszichológusként egy általános iskolában, illetve 3 éve vagyok suli nyugi gyerektréner, és lassan fél éve az alapítványnak a munkatársa, úgyhogy így kötődöm én a suli nyugihoz. De hogy mi is az a suli nyugi, azt már is megnézzük. A suli nyugi az egy komplex iskolai stresszkezelő program. Igazából minden stresszkezelő programunk, tehát akár amit az alapítvány munkatársai felnőtteknek visznek, akár amit mi a suli nyugival gyerekekhez juttatunk el, ezeknek a pontoknak a mentén épül fel. Tehát valójában információkat adunk át a stresszről, segítjük a gyerekeket vagy a felnőtteket, attól függ, hogy milyen célközönséggel beszélgetünk éppen, felismerni azt, hogy stresszes vagyok, tehát hogy hogyan tudom ezt beazonosítani, illetve tudatosítjuk a már meglévő stresszkezelő technikáikat, rendszerezzük őket, meg új ötleteket is adunk, és ki is próbáljuk őket. Ugye itt a képen láthatjátok, hogy minden iskoláskorú gyerkőchöz el tudunk jutni a programmal, tehát egy picit másként alakítjuk a foglalkozásokat. Alsósoknak szól a manóstressz foglalkozásunk, ez sokkal inkább épít még a játékra, a fantáziára, egy sokkal könnyedebb kis interaktív dolog. Gyerekideg az a felsős korosztálynak szól, itt már azért építünk arra, hogy akkor itt már ügyesebben dolgoznak csoportban, sok-sok saját ötletük is van, bár ez a picikre is jellemző, és kamasz feszkó az, ami a középiskolás korosztálynak szól. Itt meg szinte már majdhogy nem önálló munka folyik, mi ott segítjük, mederben tartjuk ezeket a beszélgetéseket, de egyébként nagyon ügyesen maguktól is sokat tudnak már a témáról. És gyakorlatilag a mai előadást is így építettem fel, tehát lesz információ a stresszről, megnézzük, hogyan tudjuk felnőttként felismerni azt, hogy stresszesek vagyunk, megnézzük azt is, hogy hogyan tudjuk a gyerekünket segíteni abban, hogy felismeri az ő saját feszültségét, és megnézzünk néhány technikát is, meg azt is, hogy ezt hogyan tudjátok gyerekeknek átadni. Ugye bármikor, amikor szülőkkel vagy gyerekekkel foglalkozó felnőttekkel beszélünk, akkor beszoktuk hozni ezt a kis hasonlatot, mert szerintem nagyon beszédes, ez pedig az oxigénmaszk szabályáról szól.
aki utazott már repülőgépen, az valószínűleg meghallgatta egy kedves stewardess előadásában, hogy vészhelyzet esetén ugye le fog majd pottyanni az ölünkbe az oxigénmaszk, és bármennyire is azt hozná az anyai ösztön, vagy az apai ösztön, hogy először a gyerkőc arcára tegyük rá ezt a maszkot, ne felejtsük el, hogy akkor tudunk segíteni, akkor tudunk biztosan ott lenni mellette, hogyha először a saját maszkunkat tettük föl, és csak utána a gyerkőcét. Ez valószínűleg nagyon hasonlóan van a mentális egészség kapcsán is. Tehát először saját magunkkal kell rendben lennünk, a saját stresszünket kell jól tudni kezelni, és ezután tudunk majd hitelesen segíteni a gyerekeknek. Főleg azért, mert ugye a gyerekek leginkább a mintából tanulnak. Ez annál igazabb, minél kisebbek a gyerkőcök, tehát ugye később már tudunk velük beszélgetni, de azért akkor is a minta lesz a legerősebb, ami átmegy. És amikor ugye valamivel szembe kell néznünk, akkor tök jó, hogy vannak nekünk definícióink, mert akkor megismerhetjük, hogy valójában mivel állunk szemben. És itt a képen az úriember Őselye János, aki, hogyha stresszről hallunk, azért legtöbbször elő szokott fordulni az ő neve, hiszen az ő nevéhez köthetők az első stresszkutatások, illetve a definíció is, ami ilyen nagyon szépen hangzik, hogy a stressz a szervezet nem specifikus válasza minden nemű igénybevételre. Na most úgy látom, hogy mindenki kezd elaludni ettől, úgyhogy akkor mutatom, hogy mi hogy szoktuk ezt tálalni. Mi ezt az ábrát szoktuk megmutatni, amikor stresszről beszélünk, amin mi látszik, most lehet akár ötletelni, ha van bátor jelentkező, vagy egy-két statiszta, igen. Feszültség, így van, azt szoktuk mondani, hogy a stressz az olyan, mint a magas feszültség, és így ezzel a hasonlattal általában már jobban ül az, hogy hogyan is kell ezt értelmeznünk. Rögtön ezután, az ábra után meg szoktuk kérdezni, hogy egyébként az áram az jó vagy rossz. És ez egy azért jó kérdés, mert csak jó választ lehet ráadni. Aki azt mondja, hogy jó, azt is elfogadjuk, aki azt mondja, hogy rossz, azt is. Csak meg szoktuk kérdezni, hogy miért gondolja így. Aki azt válaszolja, hogy rossz, annak valószínűleg nagyon erős hatással volt rá ez az ábra, mert hogy valószínűleg a veszélyeire gondol, tehát hogyha nem jól használjuk, akkor lehet veszélyes, ez így is van. Aki pedig azt mondja, hogy jó, az a hasznos ötletekre gondol, tehát hogy világítunk, projektor, internet, el se tudjuk képzelni szerintem most már a mindennapjainkat elektromos áram nélkül. És valahogy így van ez a stresszel is, mert hogy létezik ám neki egy jó oldala, de legtöbbször a rossz szokott előkerülni így a mindennapokban. De ki az, aki hallotta már azt, hogy van olyan, hogy jó stressz, csak így? Aha, oké, akkor van ilyen. És mindjárt rá is nézünk, hogy ez micsoda. Hát ugye egyrészt ilyenkor legtöbbször az akut stresszre gondolunk, tehát arra a fajta stresszre, ami így egy adott helyzetben hirtelen erősen fellép, és ettől mondjuk heves a szívverésünk, vagy gyorsabban vesszük a levegőt, tehát egy ilyen készenléti helyzetbe hoz minket. Ennek a hatása pedig növelheti a teljesítményünket, például egy versenyhelyzetben, tehát például sportolók ezt nagyon jól ki tudják használni, illetve attól is függ, hogy hogyan tekintünk a stresszre, hogy milyen annak az érzelmi színezete. Tehát valójában az is stressz, amikor én nagyon izgatottan várom, hogy mi van a karácsonyfa alatt. Az egy jófajta stressz. Vagy egy első randi előtt. Akkor is az egy jófajta stressz, amit úgy is szoktunk mondani, hogy izgatott vagyok. Egy kicsit hasonló az izgalomhoz, vagy az izguláshoz. Izgatott vagyok. Ez egy jófajta stressz. Tehát ki tudjuk használni ennek a jótékony hatásait is, és valójában az is nagyon függ, vagy ettől nagyon függ az, hogy milyen hatással van ránk a stressz, hogy hogyan tekintünk rá. Ennek egészen hosszú irodalma van, és itt be is tettem egy linket, majd valahogyan eljuttatjuk az előadást azoknak, akik ezt szeretnék, mert hogy Kelly McGonigal az, aki ezzel nagyon hosszasan foglalkozott, és ő például azt találta, hogy a stressznek a negatív hatásai valójában akkor jönnek elő a legerősebben, hogyha az adott egyén úgy is éli meg, hogy a stressz az veszélyes. Tehát ha
hiába volt valakinek nagyon stresszes az élete, ő úgy volt vele, hogy oké, az élet sava borsa, mint ahogy Seje is mondja, ez szükséges, az kevésbé hozott negatív egészségügyi hatásokat, mintha az lett volna a fejemben, hogy úristen, most mi lesz velem attól, hogy stresszelek. De természetesen van olyan, hogy túl sok ez a stressz, vagy például az elhúzódó stressz, amikor már nem azt érezzük, hogy fú, most így föl vagyok készülve egy adott helyzetre, és ez tök jó energiákat ad nekem, hanem azt érzem, hogy én már elfáradtam ebben, hogy sok, vagy akár izomfájdalmaim vannak, vagy gyomorfájdalmaim, erről majd még a tünetekről egy kicsit később fogunk beszélni, akkor az a helyzet, hogy ha már maradunk az elektromos áramnak az analógiájánál, akkor földelni kell ezt a feszültséget, és gyerekeknek azt szoktuk mondani, hogy te vagy a tested kapitánya, ami alatt annyit értünk, hogy valójában mindenki képes kezelni a saját feszültségét, csak meg kell találnunk a módszereket, vagy be kell azonosítanunk. Lehet, hogy sok mindent már csinálunk is, csak egy kicsit tudatosítani kell. Igen, és akkor felnőtteknek pedig nem a kapitányos ábrát szoktuk vinni, hanem ezt a csigásat. Ugye itt kérdezi a Katica, hogy hová mész csiga? Mondja a csiga nagyon sietve előre, hogy hazafelé, és nem veszi észre, hogy valójában a háza a hátán van. Tehát, hogy mindenkinek van egy eszköztára már, és nekünk az a célunk, hogy ez mindenkiben tudatosuljon is, és persze hozunk új ötleteket. Igen, tehát az új ötleteink pedig itt egy ilyen lakókocsi formájában jelennek meg, és beletettem a suli nyugis kártyákat is, hogy legyen egy kis szemléltető ábra. No, és akkor ha stresszkezelés lépéseiben gondolkodunk, akkor az első az mindig a felismerés, tehát hogy észrevegyük, hogy egyáltalán feszültek vagyunk. A következő a kezelés, a feszültség kezelése, tehát az érzelmi állapotunknak a kezelése, és ezt követi aztán az oknak a kezelése. Olyan nagyon sok dolog miatt stresszeltünk, és ebben szerintem mindenki más, tehát mindenkinek más okos stresszt, és más mértékben. Ezért most itt ebben az előadásban az első 2 pontról fogunk beszélgetni alaposabban. Tehát először a felismerésről. Ugye, ahogy már említettem, lehetnek akut tüneteink, lehetnek krónikus, hosszan tartó tüneteink, és különbözőek vagyunk, sokféleképpen élhetjük meg ugyanazt a helyzetet. Az a fontos, hogy tudjuk, hogy mi az, ami rám jellemző, és miből veszem észre én magam, hogy stresszes vagy nyűgös vagyok. És akkor ehhez hoztam igazából 4 területet, amire figyelhetünk. Egyfelől figyelhetjük a testünk jelzéseit, például az izomfeszülés, és aztán ugye, ha ez hosszabban jelen van, akkor akár itt a csukjás izomnak a fájdalma, nyakunk fájdalma, akár fejfájás, gyomorszorítás, aztán ugye akut helyzetben a szapora, légvétel, a magas pulzus, izzadás, hasmenés, hányinger, tehát egészen színes a paletta, de figyelhetjük az érzelmeinket is, hangulatingadozás, ingerlékenység, szomorúság, félelem. Ha hosszan jelen van, akkor a szorongás, vagy a düh, illetve a gondolatainkban is megmutatkozik ez, tehát negatívak a gondolataink, beszűkültebben gondolkodunk egy-egy témában, zavarodottak lehetünk, vagy memóriakiesést is tapasztalhatunk. Illetve a környezet is általában jelez azért arról, hogyha mi magunk stresszesek vagyunk, ezt úgy lehet észrevenni, hogy kifejezik, hogy aggódnak értünk, vagy könnyen megbántódnak. Azt tapasztaljuk, hogy mindenki megbántódik körülöttünk, vagy folyamatosan konfliktusokba kerülünk, vagy esetleg eltávolodnak tőlünk. Ez is jelezheti azt, hogy magasabb a stressz szintem annál, mint ami jó nekem és a környezetemnek, ugyebár. Na és akkor gyerekeket hogyan tudunk ebben segíteni? Mert itt most szépen átbeszéltük így felnőttként, hogy oké, 4 terület, figyeljem a testem, az érzelmeim, a gondolataimat, meg a környezetem jelzéseit. Gyerekeknek ezt úgy szoktuk bevinni, hogy körberajzoljuk egyébként őket egy ilyen hatalmas nagy papíron, és együtt átbeszéljük azt, ez osztálytermi közegben, hogy hogyan látjuk azt, hogy valaki feszült, hogy valaki stresszes.
És itt egyébként egész vegyesen szokott jönni mindenféle ötlet, tehát van, aki a testi tüneteket hozza, van, aki a gondolatokat, de hogy egy egész jó kis beszélgetés kezdeményező módszer ez, és erre otthon is tökre megvan a lehetőség, akár úgy, hogy tényleg ilyen nagy méretben körberajzoljuk a gyerkőcöt, vagy magunkat, és akkor meg lehet beszélni oda-vissza, hogy anyán, apán így látjuk, te így tapasztalod, de azt is lehet, hogy egy sima A4-esen rajzolunk egy ilyen kis mézes kalácsfigurát, és ugyanúgy együtt átbeszéljük, hogy oké, akkor akár az egész családot is föl lehet rajzolni, kire mi jellemző, gondoljuk át együtt, én mit látok rajta, te mit látsz rajtam, és ez segíti a tudatosítást, és hogyha megvan ennek az előszobája, tehát hogyha ezt így megejtettük ezt a kis játékos feladatot, akkor adott helyzetben már vissza tudunk utalni, vissza tudunk tükrözni, például a gyerkőcnek, aki éppen teljes hisztiben van, hogy látod, én most úgy érzékelem, hogy te most feszült vagy. Emlékszel, amikor ezt fölrajzoltuk együtt? Én most látom így a jeleket. Sírsz szépen, összeráncoltad a homlokodat, kiabálsz, tehát hogy ezt így vissza lehet jelezni, és ez gyakorlatilag már földeli egy kicsit azt a helyzetet, hogy oké, akkor mondjuk ki, hogy én most feszült vagyok. És ugyanez magunkra is igaz, csak egy kicsit nehezebb magunkra vonatkoztatva erről beszélni. De az már haladó szint, hogyha valaki feszült helyzetben azt tudja mondani, hogy oké, én most felismertem, én most feszült vagyok. No, és akkor mit tudunk kezdeni, hogyha ugye a felismerés lépésével meg vagyunk, akkor valahogy kezelni is kéne ezt a feszültséget. Felnőtteknek a 3F módszert szoktuk hozni, ez pedig a figyelemelterelés, a feszültség levezetése és a feltöltődés. És mind a 3 különböző helyzetekben jó igazából. Figyelemelterelést például akkor jó alkalmazni, hogyha abban az adott helyzetben még nem tudunk a problémával mit kezdeni, de úgy látjuk, hogy jön, vagy hogy még időre van szükségünk ahhoz, hogy tényleg magával a probléma forrásával megküzdjünk, akkor tök jól jöhet a figyelemelterelés, és mindegyikre hoztam egy technikát is, figyelemelterelésre a hasi légzést. Nem tudom, hogy kinek ismerős esetleg a hasi légzésnek a fogalma vagy technikája. Tulajdonképpen ezáltal egy egyfókuszú figyelmet hozunk létre, mert hogy csak a légzésünkre figyelünk, és ugye a tüneteknél is felsoroltuk, hogy például egy akut stressz helyzetben a szapora légzés az elég gyakori, hogy fellép, és ilyenkor a hasi légzés technikájának a segítségével egy kicsit vissza tudjuk állítani a légzésünk ritmusát, egy picit meg tudunk nyugodni, ez egyébként lassítja a pulzusunkat is. Annyi a lényege tulajdonképpen, amikor ezt tanítjuk, akkor arra szoktunk figyelni, hogy akkor a 2 kezünket elhelyezzük a hasunkon és a mellkasunkon, és hogy arra figyeljünk, hogy ahogy beszívjuk a levegőt, hogy ne a mellkasunk emelkedjen elsősorban, hanem a hasunk. Ez ugye úgy lehetséges, hogy egy nagyon nagy levegőt szívunk be az orrunkon keresztül, és ez lejjebb tolja egy kicsit a rekeszizmot, nagyobb helye lesz a tüdőnek. És aztán ilyen szájpréssel, de tényleg, mintha egy gyertyát fújnánk el, úgy fújjuk ki hosszan. Valójában a hosszú kifújás az, ami a nyugi parancsot küldi az agyunkban, és ahhoz, hogy ennek tényleg hatása legyen a légzésünk ritmusára, az 3-5-ször azért érdemes ezt elismételni. És akkor ezt hogyan adjuk át gyerekeknek? Ugye a legkisebbeknek a képzeletbeli lufit szoktuk hozni, ez imádnivaló, ezt érdemes kipróbálni. Gyerekeknél szinte, hogy mindig van képzeletbeli lufi, ezt a kísérletet ajánlom mindenkinek, akinek a környezetében van alsós vagy annál kisebb gyerkőc. Megkérdezzük, van-e a zsebedben, már húzza is elő, megbeszélhetjük, hogy milyen színű, vagy milyen mintájú, mindig lesz náluk. És persze azért vannak néha ilyen kis kekeckedős gyerekek is, az osztályteremben meg lehet tapasztalni, akinél sajnos nincsen, de hát akkor kell nekünk készülni, és akkor adni a miénkből, vagy megkérni egy társat, hogy ő akkor segítse ki azt, akinél éppen nincsen. Úgy általában ez azért működik. És akkor
képzeletbeli lufi fújásnál érdemes elmondanunk a gyerekeknek, hogy hát ez egy más jellegű lufi, mint az igazi. Tehát nem úgy fogjuk fújni, hogy akkor egymás után 25-ször gyorsan és minden erőnket belevetve, hanem ezt a lufit, ezt egy nagy levegővel fogjuk fölfújni, és ugyanúgy az orronkon beszívjuk a levegőt, és hosszan szálljon át ki, és lehet is mutatni, hogy éppen mekkora a lufi, aztán azt el lehet dobni, ki lehet szúrni, bármit lehet vele kezdeni, az az ő képzeletbeli lufia, és akkor ebből is érdemes egy 3 lufit azért fölfújni velük, és nagyon-nagyon szokták szeretni, mindegyik másmilyen szokott lenni, és valójában ugye ezzel a hasi légzést tanítjuk számukra is. Aztán egy picit idősebb korosztálynál már ez a lufi téma nem biztos, hogy annyira ül, sőt, egyenesen kellemetlen, hogy azért ne szórakozzunk már. Kiskamaszként nem fogok lufikat fújogatni, de ott is azért jól tud jönni egy hasonlat, tehát hogy hogyan gondoljanak erre. És akkor itt nagyobbaknak már el szoktuk mondani ugyanazt, amit most nektek is elmondtam, hogy oké, akkor akár tegyük a kezünket a mellkasunkra és a hasunkra, figyeljük azt, hogy a hasunk próbáljon emelkedni, és a kifújásnál fújjuk ki úgy, mintha egy szívószálon keresztül fújnánk ki ezt a sok-sok levegőt. Ez ugye azt segíti, hogy lassan és szájprésen keresztül jöjjön ki ez a sok-sok levegő. Kamaszoknál, tehát középiskolásoknál pedig egyszerűen már az, hogy egy picit tudunk a hátterére, hogy ez mit csinál, és hogy milyen helyzetekben tudjuk bevetni, az már általában meg szokta nyerni az érdeklődőbb kamaszokat. És igenis még az a nagyon jó a hasi légzésben, hogy tényleg bármikor, bármilyen helyzetben szinte észrevétlenül lehet ezt csinálni, és tényleg 3-5 ismétléssel érezhető a hatása. Én magam is szoktam, amikor éppen izgulós helyzetben vagyok, akkor ezt el szoktam ismételni. Nekem egyébként ez a kedvenc módszerem a légzés. No, és akkor a feszültség levezetéséről, mert ugye az első a figyelemelterelés volt, most a feszültség levezetéséről lesz szó. Itt ugye a negatív energiákat próbáljuk kiüríteni magunkból. Feszültség levezetésre rengeteg módszer van, és biztos, hogy nektek is van mások, ami bejött. És azt szerintem fontos kiemelni, hogy az a jó bennük, hogy akár az aktuális energiaállapotodhoz is megválaszthatod, hogy melyik módszert szeretnéd. Tehát, hogy te most aktív módon szeretnél feszültséget levezetni, azaz a testmozgás felől hatsz majd az agyadra, vagy most fáradt vagy, és passzív módon szeretnél, tehát az agyad felől hatsz majd a testi tünetekre, mert hogy ez a kettő, ez elég szoros kapcsolatban van, és ezt nem most fedezte fel az emberiség, hanem nagyjából az 1900-as éveknek az első felében. Most pontos évszámot nem fogok tudni mondani, de Jacobson amerikai orvosnak a nevéhez kötődik ez. Ő azt figyelte meg magán, meg úgy az embertársain, hogy amikor stresszes, feszült, akkor az izmai is így beállnak, tehát befeszülnek. És az a bátor ötletet támad, hogy akkor próbáljuk meg ezt visszafordítani, próbáljunk az izom felől hatni, ugye az agyra, vagy hát a mentális állapotunkra, és hát egész jól bejött neki, ez a progresszív izomrelaxációnak nevezzük ezt a módszert, amit ő kitalált, és ez egy nagyon hatékony módszernek bizonyul, és azóta is nagyon sok területen alkalmazzák, meg akár csak így a hétköznapokban is. Az a jó benne, hogy viszonylag egyszerűen megtanítható, ez is egy olyan technika, amit akár majdhogy nem bármilyen helyzetben ki tudunk próbálni. És a lényeg az tulajdonképpen annyi, hogyha maradunk ugye a magas feszültségnek az analógiájánál, hogy gyakorlatilag kisütjük ezt a biztosítékot, vagy leverjük ezt a biztosítékot. Mert ugye, hogyha alapvetően feszültek vagyunk, és mondjuk nem is vesszük észre, de föl van húzva a vállunk, és beállít esetleg ez az izmunk, akkor az úgy nagyon nehéz, hogy hát de lazítsd el magad, hát úgy engedd el. Az úgy hát nem nagyon szokott működni.
Úgyhogy az a forradalmi újítása Jacobsonnak, hogy először meg kell feszítenünk még jobban az izmainkat, és lehetőleg az összeset, vagy hát ilyen izomcsoportonként végigmenve a testünkön, ahhoz, hogy ez érezhető legyen, hogy ez egy másik üzemmód. Tehát, hogy először nagyon befeszítjük, és utána tudjuk igazán jól elengedni magunkat, és ez az, ami a nyugi parancsot adja az agyban, ugye a teljes elernyeztés utána. És ez is ugyanúgy, mint a hasi légzés, azért egy 3-5-ször érdemes ezt elismételni, ezt felnőttként akár, ha mondjuk az elalvást nem megy, akkor is egy tök jó kis technika, hogy akkor este az ágyban éppen küzdök már 25 perce, és csak nem sikerül elaludni, akkor végig mehetünk fejben a testünkön. Jó, most megfeszítem a lábfejemet, elengedem. Most megfeszítem a vádlimat, elengedem, és ugyanígy végig. De egyébként nagyon sok vezetett progresszív izomrelax van a neten, úgyhogy akár YouTube-on is lehet ilyet találni, hogyha nektek jobban esik az, hogy valaki ezen tényleg végigvezet, de akár tényleg önállóan is végig lehet gondolni. Gyerekekkel ezt úgy szoktuk játszani, mert hogy mindig játszunk, ahogy a képen is láthatjátok, de az analógia, amit használunk, hát ezek a felfújható szélemberek. Úgy szoktuk mondani, hogy amit a benzinkutakon látnak, vagy bármilyen ilyen eseményen, rögtön szokták tudni egyébként, nem kell sokáig magyarázni, szóval ezt én nagyon szeretem a gyerekekből, hogy általában rögtön tudják, hogy mire gondolunk, és rögtön nyitottak is a játékra. Tehát azt szoktuk mondani, hogy most mi magunk ilyen kis szélemberek leszünk, és ha épp ketten tartunk sulinyugi órát, akkor akár azt is beszoktuk vetni, hogy valaki a pumpálófél lesz, valaki meg maga a szélember, és akkor arra kérjük a gyerekeket is, hogy ők is legyenek most velünk ilyen szélemberek, és gyakorlatilag így vezetjük őket végig a testükön, lábtól felfelé. Végén már azt láthatjuk, ahogy az előző képen, hogy teljes testükben befeszítik az összes izmot, és aztán leengedik, amikor kihúzzuk a szelepet. Itt van, aki el is szokott dőlni, tehát hogy így teljesen bele tudják élni magukat. Úgyhogy akár ez a kis ötlet is segíthet abban, hogy jobban átmenjen az, hogy nyitott fülekre találjunk. Mert ugye, hogyha gyerekekkel beszélgetünk, hogy na akkor most képzeld, a stresszkezeléshez meg kell feszítened az izmaidat, és aztán el kell engedni, hát abban semmi móka nincsen, úgyhogy érdemes mindig valami kis szint csempészni bele. Nem igaz ez ugye a kamaszoknál, ők már nagyon szokták értékelni, hogy és tényleg is egy amerikai orvos, milyen igaza van, és fú. Tehát, hogy ők szeretik az ilyen infókat mögötte. És ugye a harmadik F betűnkhöz is elérkeztünk, ami pedig a feltöltődés. Itt egyfelől figyelnünk kell arra, hogy tényleg töltődjünk, mert hogy ez is szerintem sokaknak kimarad már a napjából, amikor így rohan egyik feladatból a másikba, hogy arra is időt szálljon, hogy egy picit töltődjön, és a másik oldalról pedig védjük le az energiafogyasztásokat, tehát, hogy amiben nem muszáj, abban ne tegyünk bele, főleg ne sok energiát. És hogy hogyan tudunk töltődni? Hát mi ezt úgy fogalmaztuk meg, hogy vannak ilyen mikrotöltéseink, és vannak megatöltéseink. Mikrotöltés például a relaxáció. Tehát, hogyha nincs nagyon sok időm, de éppen van egy szabad 10 percem, akkor akár lehet különböző relax hanganyagokat is hallgatni, vagy csak egy picit megállni, megpihenni, csak egy picit arra figyelni, hogy mi van épp a környezetemben, mit hallok most, mit érzek most, vagy a kedvenc zenénket is berakhatjuk, és akkor oké, ez most 3 perc, 43 másodperc, és én most eddig ki vagyok kapcsolva. Megatöltések közül pedig az egyik legfontosabb az nyilván ugye az alvás, erről majd mindjárt hozok egy diát, de megatöltésnek minősül az is, hogyha mondjuk egy órát tudok arra szánni egy napban, hogy sportoljak valamit, vagy a hobbimmal töltsek időt, vagy kiránduljak egyet, ezek mind nagyon töltőek tudnak lenni. És energiatakarékosságra pedig, hát szerintem a legtöbb energiát az viszi,
de nyugodtan hozhattok saját példát is, hogy folyamatosan elérhetőek vagyunk gyakorlatilag. Tehát mindig jön valami értesítés a telefonon, vagy hívnak, vagy e-mailt kaptam, vagy ide kell mennem, vagy oda kell mennem, de hogy folyamatosan át kell gyakorlatilag zsilipelnem egyik helyzetből a másikba, és ezek a váltások azok, amik a leginkább viszik az energiáinkat. Úgyhogy ha tehetjük, akkor védjünk le magunknak időt arra, hogy oké, én most akkor mindent elintéztem, most becsukom egy kicsit, és akkor most 1 óráig legyen csend, vagy hétvégén legyen csend. Tehát, hogy nyilván ez mindenki életében más, hogy mennyire tudja ezt beépíteni, de hogy próbáljunk meg törekedni rá. Igen, amit ígértem, hogy az alvásról hozok még egy diát. Itt igazából egy amerikai alvás kutatással foglalkozó alapítványnak az ábrája látható, hogy milyen korosztályonként mi az ajánlott alvásmennyiség, tehát hogy hány órát kéne aludnunk. Most a felnőtt van bekarikázva, azaz, hogy 7-9 órát kéne ahhoz aludnunk, hogy az egészséges legyen. Ez nyilván egyénenként eltér, és mégiscsak fog kelleni a mutatóm, mert hogy ott alul láthatjátok, hogy 6 és 10, tehát hogy lehet ebben eltérés. Tehát valakinek lehet, hogy tényleg elég a 6 óra, és lehet olyan, akinek meg 10 kell, mert egyszerűen annyi idő alatt töltődik vissza, teljesen rendben van, de hogy az lenne a lényeg, hogy erre figyeljünk. Ez is például egy ilyen, hogy szoktuk ezt mondani, hogy nem delegálható feladatunk, tehát aludni senki nem fog tudni helyettünk, úgy, ahogy enni sem, úgy, ahogy figyelni a saját érzéseinkre sem, tehát ezeket csak mi tudjuk megoldani magunk számára. És nyilván előfordul olyan, hogy valamikor kevesebbet alszunk, mert úgy hozza az élet, de hogy valahogy próbáljuk meg azt visszapótolni, vagy ne fönntartani azt, hogy akkor hosszasan kevesebbet alszunk, mint ami az igényünk lenne. És akkor nézek egy időt. Oké. Mivel segíthetem még a gyerekemet? Itt egy olyan diát hoztam nektek, hogy egyfelől milyen sulinyugis anyagokat találtok meg a neten, ezek mind ingyenesen elérhetőek és letölthetőek. Egyfelől hoztam a weboldalunkat, ahol találtok még infókat akár a programról, akár amit így ki is emeltem, hogy a letölthető anyagok fület, azt mindenkinek szeretettel ajánlom, mert hogy itt tényleg ingyenesen elérhető mindenféle segédanyagot találtok. Az egyik őket, azt ki is emeltem, ő Idó Agyik. A legkisebb korosztálynak készítettünk egy ilyen interaktív stresszkezelő mesét, és nem tudom, hogy hova raktam, de lehet, hogy a táskámban van. Szóval, hogy itt most minden jelenlévőnek tudok adni egy ilyen mesét, úgyhogy ezt sok szeretettel, de letölthető és kinyomtatható ingyenesen, szóval bármennyi példányban. Itt azokat a technikákat vesszük végig a mese során, amikről egy kicsit beszéltem is, de még van benne egy-két izgalom, mert azért most nem hoztam minden technikánkat el ebben az előadásban. Illetve itt van a YouTube csatornánk is, ahol egyfelől megtaláljátok Guidót videós formátumban, másrészt relaxációs hanganyagokat is találtok, akár olyat, ami felnőtteknek is alkalmazható, akár olyat, ami a kamaszkorosztálynak szól kifejezetten, ugye Guidó a legkisebbeknek, és akkor hát szintén kicsiknek és alsós korosztálynak még Barkóca Berkenyének a relax meséje. Úgyhogy ilyen anyagokat találtok a csatornánkon, illetve hát egy-két bepillantást abból, hogy milyen az, amikor ez egy osztályteremben történik. Tehát van néhány ilyen picike videónk erről is. Illetve hoztam még könyvajánlásokat nektek. Egyrészt az egyik nagy kedvencem, iskolapszichológusként találtam rá, és tényleg nagyon oda vagyok ezért a könyvért, ez a Varázskert, Bálint Piroskától. Ez különböző szorongásoldó meséket fog egybe gyakorlatilag, de mindegyik a varázskertben játszódik. Tehát van egy kerettörténet, ami mindig ugyanaz, és mindig más kalandok érik a gyerkőcöt ebben a
történetben, és itt gyakorlatilag azt hiszem, hogy 30 valamennyi mese van, ami különböző tematikákat fed le, és ez akár esti meseként is szerintem szuperül funkcionál, tehát hogy tényleg egy picit nem a pörgésre erősít rá, hanem a nyugira. Ezeket gyakorlatilag, de itt a könyvben jól írnak is róla, hogy mint egy relaxációs hanganyagot úgy érdemes olvasni a gyerkőcnek, tehát egy picit lassabban, akár egy kis nyugizenét is berakva alá, és akkor éri el a hatását a leginkább. Aztán Lori Lightnak van egy csomó könyve, ami szintén ezt a célt szolgálja, hogy ezeket a relaxációs vagy feszültséglevezető technikákat valamilyen mesés játékos formába ültesse. A Dühös polipasz például azt a progresszív izomrelaxációt mutatja be a polip történetén keresztül, amit most mi is átnéztünk itt az előadásban. És a harmadik könyv, amit hoztam, mint egy nagy vulkán forrok, és mindjárt felrobbanok, ilyen kis rövid címe van. Ebben különböző játékokat találtok, amiket lehet a gyerekekkel játszani. Itt ez nagyon vegyes, ez itt már inkább az indulatkezelésről szól, de például van benne olyan játék, ami szintén egyáltalán a felismerést segíti, hogy akkor én most hogyan vagyok. Például az egyik kedvencem belőle, az, ami a címben is szerepel, az a vulkános játék, ahol azt kell elképzelni együtt, hogy akkor oké, mi most vulkánok vagyunk, hol tart bennünk most a láva. Tehát, hogy mennyire vagyok a kirobbanástól. És hogy ez nagyon-nagyon-nagyon sokat segít, főleg a legkisebb korosztálynak abban, hogy akkor most rátekintsek arra, vagy tudatosítsam azt, hogy én most hogyan is vagyok. Mert valójában ez az, ami nagyon nehéz a kicsiknek, ezért jó, ha van mellette egy olyan felnőtt, aki ezt így vissza tudja tükrözni. Hogy most látom, hogy nagyon dühös vagy, nézzük akkor meg, ha vulkán lennél, hol tartasz? És akkor ez már neki is segít abban, hogy ezt jól tudja kezelni. De teli van tök jó játékokkal, meg ötletekkel. És akkor én ennyit hoztam mára, és a fennmaradó részt azt én a kérdéseknek szentelném, ha vannak, vagy beszélgetésnek, és akkor lehet, hogy a videót azt le is állíthatjuk. Köszi.